Sziasztok gyerekek! Hát az elmúlt egy hétben legalább 10-szer találkoztam egy fényképpel a Facebookon. Az volt a címben, hogy tücsökpor, kék sajt ízesítéssel, és akkor mindenki olyan megbotránkozva, jó, azt ő is megosztotta, és akkor eszembe jutott, hogy jó 10 évvel ezelőtt olvastam egy cikket, hogy hát Mexikóban egy ilyen helyi snack, helyi ínyentségnek számít az olajban megsütött szöcske, amit ilyen megsózva zacskóban kínálgatnak, hát az ottani popcornnak felel meg, vagy mit tudom én, ennek a sült krumplinak, chipsnek, és én egy ilyen kíváncsi természetű ember vagyok, mindig szerettem felfedezni újdonságokat, dolgokat, és na mondom, megkóstolom ezt milyen lehet ez a szöcske, és addig kereskedtem az eBay-en, még aztán találtam Mexikóból, hogy valaki föltette, hogy eladó, hogy ilyen kis befőttes üveggel, de hát olyan drága volt, főképp a postaköltséggel együtt, hogy hát mit tudom én, amennyiért kínálják ezt a mai kéksajt ízesítésű tücsökport, hát annak a 10 vagy 15-szöröset, tehát 15 zacskót lehetne ma venni. Na most nem is ez az érdekes, hanem az, hogy addig, ameddig egy ínyentségnek számított, és kíváncsiságból, na, akkor még egy bizonyos összeget még hajlandó lettem volna áldozni, és ma, amikor ugye már attól zeng a média, hogy ránk erőltetik Bill Gates a rovarevést, meg a műhúst, és ugye itt van EU-ban tenyésztett tücsök, tehát ugye Európai Unióban, akkor kék sajt ízesítés, meg egy kis bors, meg csili-pehely, meg nem tudom, mit csodákkal van ízesítve, és hát a legdrágább ár, amit megnéztem, az 2400 volt, de volt olyan hely, ahol meg lehetett már 1400 ér is kapni. Tehát ugye én meg 10 évvel ezelőtt, mit tudom én, 17 ezerért, hát tudtam volna csak azt a szöcskét megvenni. És végül is a tücsök is növényevő rovar, tehát végül is nem annyira gusztustalan, mint hogyha valami ragadozó rovar lenne, vagy valami húsevő rovar, vagy mit tudom én. Tehát az emberi természet olyan, hogy amit maga fedez föl, az szívesebben magában fogadja, mint amit úgy erőltetnek rá, hogy a sült galamb se kell, ha a szánkba akarják tömni. Ez egy magyar közmondás vagy szólás. És ezért ö, az élet minden területén óvatosnak kell lennünk azzal, főképp ugye a kereskedelem területén a reklám, annak se biztos, hogy mindig az a hatása, amit elvárnak tőle, vagy amit remélnek tőle, de akik Isten országát keressük, és igyekszünk másokat is buzdítani, nagyon kell vigyáznunk arra, hogy ne nyomjuk rá, ne toljuk rá túlzottan, és ezt magamnak is mondom, ne toljuk rá, ne nyomjuk rá túlzottan az emberekre, hanem igyekezzünk úgy élni, hogy attól kedvet kapjanak mások is. Tehát a megnyilvánulásaink, az életünk legyen a cégünk reklámja, és hogyha Isten országát keresünk, és mindenki számára irigylésre méltó az életünk, akkor mások is meg fogják kérdezni tőlünk, hogy tehát ezt hogy csinálod, hogy érted el ezt a lelkiállapotot, és akkor el lehet mondani, de hogyha házról házra járunk, és becsöngetünk, hogy itt vagyunk Isten országával, akkor úgy járunk, mint a mai politikusok a tücsökevés népszerűsítésével. Sziasztok gyerekek! Hello.